Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től. Gyakran lehet hallani azt, hogy ha nyelveket tanulsz, akkor olvasni kell. Sokat, sokat, sokat. De miért jó olvasni, és mit olvassunk? Ezekről beszélek most ebben a videóban. Az Easy Hungarian magazin 4 éves volt január 26-án, és ez az én születésnapi ajándékom nektek. 3 videót küldök, és ezeket nem csak a magazinban és a klubban tudjátok megnézni, hanem a YouTube-on bárki megnézheti. Ha még nem vagy magazinolvasó, vagy szeretnél a klubban tanulni, akkor nézd meg a patreon.com/easyhungarian oldalt. Gyakran mondom nektek azt, hogy olvassatok sokat, mert ha nyelveket tanulsz, akkor ez egy nagyon fontos dolog, és tényleg sokat, sokat, sokat kell olvasni. De miért jó olvasni? Ha olvasol, akkor sokat találkozol a nyelvvel, sok kifejezést és struktúrát látsz, és ezeket meg tudod tanulni, és könnyebb lesz használni is ezeket. Gondolj bele, hogy ha kész struktúra van a fejedben, akkor sokkal gyorsabban tudod használni, ugye? Ha csak szavak vannak, és nem struktúrák, akkor nagyon sok idő egy normális mondatot mondani. Például, sajnos nem szeretem a gulyáslevest. Itt 7 dolgot kell összerakni, sajnos, nem, szeret, plusz a végződés, a gulyásleves, plusz a végződés. 7. És, hogyha a fix struktúra van a fejemben, akkor kész van. Azt mondom, hogy sajnos nem, és nem szeretem a gulyáslevest. Jó, tehát így sokkal könnyebben és gyorsabban tudom használni ezt a struktúrát. És akkor, ha kész a struktúra, akkor tudom más szavakkal is használni elég gyorsan. Például tudom azt mondani, hogy nem szeretem a hideget, nem szeretem a negatív embereket, nem szeretem a nutellás palacsintát, stb. Ez nem igaz, jó? Mindenki szereti a nutellás palacsintát. Ezért mondom mindig, hogy ha olvassátok vagy hallgatjátok a magazin szövegeket, akkor ne szavakat tanuljatok, tehát ne szavakat, hanem kifejezéseket vagy komplett mondatokat. Például a legfrissebb szöveg a legnehezebb nyelvekről, és ott volt ez. A magyar nyelv az egyik legnehezebb nyelv a világon. Ha nem struktúrát tanulsz, hanem szavakat, akkor ezt nem kell megtanulnod, mert itt nincs új szó, ugye? Magyar nyelv egyik nehéz, legnehezebb, világ, kész. Mindent ismersz. De nem tudod ezt a struktúrát gyorsan megcsinálni és használni. Ugye kell egy legnehezebb forma, kell a világ plusz on, stb. Ha kész a struktúra, akkor más szavakkal is tudod használni. Például ez az egyik legszebb hely a világon. Ez az egyik legjobb étel a világon. Ez a film az egyik legjobb film a világon. Az én kislányom a legokosabb a világon. Na, és ez a legfontosabb az olvasásban, hogy sok-sok struktúrát kapsz készen, ott vannak a szövegben, kész vannak, nem neked kell megcsinálni, csak észre kell venni, tehát látni kell, és meg kell tanulni. Oké, olvassunk, mert az segít. De mit olvassunk? Hát, ha itt vagy a magazinban, akkor nagyon könnyű, mert itt sok-sok érdekes szöveget találsz. Fontos, hogy érdekes legyen, és releváns, jó? Tehát nem kell gyerekmeséket olvasni, ha az nem érdekel. Ha az anyanyelveden szeretsz a sportról, vagy a kultúráról olvasni, akkor magyarul is ezekről olvas. Tudom, hogy nem könnyű szövegeket találni, ha még nem tudsz autentikus anyagokat olvasni, de ezért jó a magazin, mert itt tök jó témák vannak szerintem,
és most már nagyon sok szöveg van. Ha érdekel egy téma, akkor azt is csinálhatod, hogy nem az aktuális szövegeket olvasod, amit én éppen küldök, hanem keresel régi szövegeket olyan témáról, ami téged érdekel. És szerintem mindegyik szöveg nagyon érdekes, és próbáltam megkeresni, hogy mik az én kedvenceim. Én nagyon szeretek Magyarországról írni, és természetesen a nyelvtanulásról, azt hiszem ez a kedvenc témám, és az életmód, hogy hogyan éljünk. Például írtam a lassú életről, azt nagyon szerettem írni, és szeretek írni a kicsi történelemről is. Mert általában csak a nagy dolgokról hallunk, királyokról, vagy háborúkról, de a kicsik szerintem érdekesebbek. Például volt egy szöveg a fogkefe történetéről, vagy arról, hogy hogyan született az első bicikli. És az én nagy kedvencem, amikor a Mona Lisa hazament. Volt egy olasz férfi, és ő azt gondolta, hogy a Mona Lisa egy olasz festmény, és ezért nem kellene a Louvre-ban, Franciaországban lennie, és ő ellopta a Mona Lisát a Louvre-ból, és hazavitte Olaszországba. És szerintem ez a sztori annyira cuki, és annyira vicces, és ezt nagyon-nagyon-nagyon szerettem. Ezek voltak az én kedvenceim, és írjatok kommentet arról, hogy ti melyik szövegeket szeretitek nagyon itt a magazinban. Van-e kedvenc szövegetek? Írjatok kommentet. Sziasztok!